Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornámon. Július 6-a van, ugye 7. hó 6-a, és gondoltam, csinálok egy videót a nyúltartás extra hasznáról. Ugye Veregszászi nyúltenyésztő vagyok, és aki még nem ismer, vagy most lépett a csatornámra, azt tudni kell rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulakkal, tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. És ugye volt korábban egy videóm, hogy milyen extra haszna van még a nyúltartásnak, és most ezt szeretném még erről egy kicsit beszélni, mert akkor ugye bemutattam abba a videóba, hogy mennyi trágya keletkezik, hogy komposztálom azt a száraz nyúltrágya mennyiséget, ami ugye szalmából, nyúl ürülékből, illetve most már tyúk kakiból is áll. Látjátok, most is folyik ott a komposztálás, majd később közelebbről megmutatom. És hogy igazából ez a rengeteg trágya mennyiség, ami termelődik, ugye itt éves szinten 600 és 800 darab nyúl között tartok, ez ide kikerül minden évben, vagy valamikor 2 évente ide a kis háztáji földre. Bár itt egy kicsit füves, nem nagyon fogjátok látni, tehát ennyit az előzetes bevezetésről, de május 20-a után volt a háztáji elvetve, tehát akkor volt a veteményezés, akkor volt a zöldségültetés és a többi, és locsolva nem nagyon van, nem szoktuk locsolni, egyrészt nincs vezetékes víz, másrészt a saját vízünk, örülünk, hogy saját használatra elegendő legyen, tehát amire kell, fürdőszoba és a többi és a többi. És megmutatnám, hogy itt a kertbe mit eredményez az, hogy nyúltrágya bekerül a földbe. Most is az idén olyan 200 furiknyi. Itt csak nyúltrágyát látott, nézzétek a paprikát, milyen gyönyörű. Mint említem, nincsen locsolva, bár kellene a paprikának, mégis gyönyörűen fejlődik. Nézzétek a paradicsomot, a feleségem szokott vele főleg foglalkozni, karalábé. És ugye ez a kukorica, ez tehát felétetni való kukorica, tehát nem csemege kukorica ez a 3 sor, a többi pedig csemege kukorica, ezt mind szeretnénk majd lefagyasztani. Itt elég hosszan mennek a sorok, és ugye azért van ennyi kukorica, mert burgonyát vagy krumplit már az idén nem vetettünk, mivel a gyerekek már kirepültek, ők külföldön vannak, pontosabban már Magyarországon, és éppen ezért nekünk annyira minimális a krumpli szükségletünk, hogy eldöntöttük, hogy nem fogunk vele foglalkozni, inkább a helyébe kukorica ment, és természetesen karós passzúj minden második sor közé. Hát most nagyon szépen beindult a passzúj, a sárga passzúj is, hogyha megnézitek, ez a gyalogpasszúj, a feleségemmel lassan második hete szedegeti, minden nap egy jó tállal be tud hozni, amit ugye el tudunk szépen, meg is főzünk, illetve be is rakunk üvegbe, illetve lefagyasszuk. Most ő mondaná meg, hogy pontosan mi, hogy merre, hogy csinálja, de látható, hogy minden bokor gyönyörűen hozza a termését. Itt semmilyen permetszerebbe nem volt felhasználva ebbe a kertbe, kivéve a paradicsomnál. Ott ugye muszáj volt az esőzések után kétszer is ilyen gombaölő szert alkalmazni, ez pedig itt dinnye lenne, ha minden igaz. Ugye sok helyen már vágják a dinnyét a nagy földeken, itt még csak most bújik elő, de mi pont ezt szeretjük benne, hogy mire már lemegy a dinnye szezon, addigra nekünk akkor kezd érni. Itt már van is egy kicsike, nem tudom mennyire adja vissza a videó, próbálom úgy beállítani, hogy látszódjon, remélem látjátok. És ami nagyon fontos, igyekszünk így akkor vegyszermentesen táplálkozni. Ugye a csemege csöveket el lehet majd adni, tehát lehet értékesíteni. Itt gyümölcsös van,
Ide is kapott, a gyümölcsös is kapott ebből a nyúl trágyából, de nem annyit, amennyit szerettem volna, viszont ott a gyümölcsös közé lucerna van bevetve, de már halófélbe van, és kellene lefele kaszálni, csak sajnos a kaszáma nem indult be, úgyhogy meg kell javítatni először is. Ma terveztem, hogy ott lekaszálom azt a részt. Itt látjátok, tegnap sikerült itt ezt a részt teljesen lekaszálni. Ami nagyon fontos, hogy ezt a földet szeretném most feljavítani, mert tudni kell erről a földről, ami itt van nekünk, hogy ez tiszta agyagos föld volt mindig is, és csak abban az esetben hozott jó termést, hogyha édesapámék ugye tehén trágyával 2 évente feljavították a minőségét. Átlagosan, ha a gyerekkori emlékeimből, ők 2 évente ilyen 4-6 szekér jött a háztáji földnek az egyik felébe, 2 szekér pluszba ment, itt szőlő volt régen a gyümölcsös helyén, a szőlőbe, és a következő éven pedig a háztáji föld másik felébe ment a 4-6 szekér trágya, és minden évben gyönyörű termésünk volt. Ugye a modernizációnak a hátránya, hogy sajnos egy az egybe eltűntek a háztáiból ezek a tehenek, nincs, ami már előállítsa, és ha igen, akkor olyan piszok ára van, hogy egyszerűen nem bírja az átlagember megfizetni. Csak abban az esetben a saját magadnak megtermeled, tehát magát a tehenet tartani fogsz, de azért meg nem érdemes tehenet tartani szerintem. Viszont így a nyúltrágyával nagyon meg vagyok elégedve, főleg, hogy a csirke trágya is javítja. Persze minimális mennyiségbe teszek hozzá, mert tudom, hogy nagyon erős. Na most az idén, igen, az idén még, ugye ezt kaszálni szoktam a nyulaknak. Most már látszik, hogy kezd a lucerna kimenni. Valószínűleg az idén ezt ki fogom szántatni augusztusba, és frisset fogok vetni. Mindenképp, illetve ugye ide szeretném majd ezt most jó lesz a lucerna után, például magát a krumplit is, lehet, hogy fogok krumplit vetni bele, mert a lucerna után a krumpli nagyon, nagyon szép szokott lenni, mivel tele nyomja a lucerna gyökér, ha jól tudom, nitrogénnel azt a földet, ahol termelték. Na most itt jelenleg ugye füstölés folyik, megint egy jó pár nyuszkaut plusz egy csirkét beletettem füstölni. Ne lepődjetek meg ezen a lefedésen, ugyanis muszáj egy kicsit légmentesen lezárni ezt a füstölőt, hogy minél jobban bent tartsa a füstöt. Nem tudom, mit fogtok most ebből látni, de ez is a nyúltartás extra hasznához tartozik, hiszen ha látjátok, ott füstölődnek a nyúlgerincek, egy egész csirke, illetve néhány nyúl. Most reggel kezdtem meg a füstölést, hogy erről akartok bővebben, akkor érdemes, mert ez egy spéci füstölő, érdemes megnézni az előző videómat, amit felraktam. Pont erről beszélek, és a receptet is leírom, illetve minden egyéb más, mivel ez nem csak egyszerűen egy füstölt nyúl lesz, hanem pácolt füstölt nyúl, és különleges ízvilággal, de erről nem is szeretnék többet beszélni. Még megmutatnám nektek a tyúkjaimat. Egy pillanat. Ja igen, közben még gondoltam, a trágya csomót is megmutatom, ami már képződik ugye lassan. Most van az az időszak, amikor ugye minden ide kerül erre a trágya csomóra, és aztán szépen ki fogom rakni jövő héten, tehát kockába, és megkezdődik most újra az emésztő gödörnek a kiszivattyúzása. 3 napig fogom részletekbe kifele szivattyúzni, ugye van egy 9000 literes ilyen szivattyúm, és szivattyúm, bocsánat, ilyen gödröm, aminek pont az a lényege, hogy
ezt fogja jól beáztatni, ezt a trágyacsomót, és ugye az segít majd neki, hogy minél hamarabb magházföldé alakuljon itt ez a rengeteg széna és szalma, ami ugye beázott a tavalyi évtől, és nem tudom a nyulakkal se megetetni, se alájuk rakni. És ugye még egy hasznos dolgot szolgál ez az itteni trágyacsomó, általában azt a hasznot, hogy ide el tudom vágni ugye a nyúlvágásoknak a melléktermékét, meg látjátok a csirke pucolásnak is a melléktermékét, csak ugye most a tyúkok szét rugdosták kissé, úgyhogy, de másképp szokott ez kinézni. És ugye itt van hátul a tyúkudvar, ide az a trágya szokott ide kerülni, amikor a nyulaim úgy látom, hogy nagyon pocsékolnak, akár a szemes terményt, és ilyenkor, amikor takarítok, amiben látom, hogy sok a szemes termény, magába a trágyába, azt rögtön a tyúkok kapják meg, és ugye előszeretettel kapirgálják ki, és ezt is szoktam ilyen havonta, 2 havonta egyszer meglocsolni, mert általában ez mindig jó nedves, hiszen minden olyan plusz víz is ide kerül erre a csomóra, és a tyúkok is, hogy kapargatják, sokkal hamarabb érik összefele, mint például a másik trágya csomó. És ugye itt van ez az akna. Mint láttátok, ez az, amit már most tele van, úgyhogy holnap kezdődik a szivattyúzás, és azért nem egyszerre engedem ki az egészet, ezt a 9000 litert, mivel cél az, hogy szépen áztassa, nem pedig csak, hogy elfolyjon az a vízmennyiség, hanem valóban áztatás legyen. Most direkt nincsenek ezek a füvek, meg és a többi itt az udvaron kivagdosva, csonár, meg kisfák, hogy a tyúkok el tudjanak szépen bújni, hűvösbe legyenek. Hát 50 darab körül van most, de nagyon jól érzik magukat, főleg így elbújdosva, és folyamatosan várják, hogy a kertből egy kis friss füvet hozzunk fel nekik. Nagyon igénylik, hogy mindenféle fű, ami csak a kertbe megterem, azt megkapják. Volt olyan, hogy ősszel annyira igényelték a füvet, de már nagyon kicsi volt, nem tudtam nekik kaszálni, hogy itt mindent lehettek, még a kisfáknak a leveleit is annyira igényelték. Hát itt a nyúltartás extra haszna, és ugye ne feledjük el, hogy ez a víz, ez kezelve van azzal a baktériummal, amit említettem a korábbi videómban is. Tehát ez itt állok felette, és sokan nem hitték el, de ez teljesen szagtalan. Tehát nincs az a büdös szag, amit általában ezeknél a emésztő gödröknél érezni szokás, és ez pont ennek a baktériumnak köszönhető, mivel teljesen lebontja a gödörbe lévő trutyit. És mikor elkezdem még a szivattyúzást is kifele, általában az első 5 percben érezni egy pici ammónia szagot, és aztán teljesen. Én mindig attól féltem, hogy olyan büdös lesz itt folyamatosan, mint más szomszédoknál szoktam érezni, amikor megy a pöcegödörnek a kitisztítása. Hát az brutális. Nálam ilyen nincs, hála az Úrnak. Hát ennyit szerettem volna a nyúltartás extra hasznáról, majd lesz még egy bejelentkező videóm a fűrjekkel kapcsolatosan, ugyanis most bővült a fűrtenyészet is. Csak várom, hogy az új ketrecek is megérkezzenek, és a bölcsődéből ki tudjam a fűrjeket is, amelyek most költek ki, nem olyan rég, már 2 hetesek, be tudjam oda költöztetni a helyükre, és akkor csinálok róluk is egy videót. Van egy pár jó dolog, amiről szeretnék majd veletek megosztani a fűrjekkel kapcsolatosan. Úgyhogy köszönöm, ha nézitek a videómat, és köszönöm, hogyha feliratkoztok a csatornámra. És hát megkérem, hogy osszátok is meg a videót, hogyha tetszett, hogy minél több emberhez jusson el, és minél több ember tudjon feliratkozni. Ez nekem nagy segítség. És természetesen, hogyha tagok szeretnétek lenni, azt külön megköszönöm, hiszen a tagok azok külön támogatják a munkámat. 4 szintje is van a tagságnak, úgyhogy kiválaszthatjátok a számotokra a legmegfelelőbbet. Köszönöm a figyelmeteket, további szép napot nektek, sziasztok!